Köszöntöm a kedves nézőket, ez a kezdőkör, amelyben ma is a fehérvári sport és egy kicsit tágabb horizontra tekintve a sport aktuális kérdéseiről, olyan témákról beszélgetünk, amelyek talán nem csak a sportkedvelők fantáziáját mozgatják meg itt Fehérváron, illetve szélesebb körben. A mai vendégeink között vannak visszatérők, hiszen itt van velünk Ajzer Tamás kollégám, a Fehérvár Média Centrum szerkesztője. Jó estét kívánok! Mellette Kinzburg Zoltán, sok szeretettel köszöntöm első ízben itt a stúdióban. És hát Horog László, aki pedig lassan már közkívánatra állandó szereplője. Laci már hazajár. Van ilyen. Sportújságíró kolléga. A kakukk tojás ugye Zoli, aki először van velünk, és akinek a szerepéről meg a státuszáról már őt magát is érdeklődve kérdeztük, de még neki sem egyszerű ezt meghatározni. A fehérvári sport kedvelői elsősorban talán a kézilabda csapat mellől ismerhetik őt. Hivatalosan azt mondta, hogy a Köfém SC elnökségi tagja, ami egy nagyon szép általános megfogalmazás. De hát én azt gondolom, hogy tényleg te gyakorlatilag mindent csinálsz a kézilabda csapat mellett feltétlenül. Emellett azért azt is tudni kell, hogy aktív sportemberként, ugye Zoli egyrészt futóversenyeket szervez, maga is fut, tehát gyakorlatilag minden hangszerrel játszol. Mondjuk ezért ez egy veszélyes megfogalmazás, mert ez olyan, aki mindent csinál, semmit nem csinál rendesen. Tehát vigyázni, hogy ilyen csapdában essek. Ami még fontos, hogy a Corvinus Egyetem Székesfehérvár kampuszán a sportközgazdász mesterszakon vagyok külsős oktató. Ez egy időm nagy részét ez is leköti, és a másik fókusz az természetesen a női kézilabda csapat, Köfém SC-n az abba Fehérvár KC. De ez gyakorlatilag azt jelenti, hogy a sportnak a szakmai része és a gazdasági menedzsment része egyaránt valamilyen szinten tartozik hozzád, és hát nyilván otthon is vagy benne. Igen, tehát az nagyon fontos szerintem, hogy az elmélet a gyakorlattal találkozzon, és az én megközelítésemben ez nem két egymástól független dolog. A egyetem nagyon sokat profitál abból, hogy a duális partnereken keresztül, különböző meghívott vendégeken keresztül nagyon sok gyakorlati információt kapnak a hallgatók. Tehát ez biztos, hogy egy erőssége ennek a karnak. A sportköz... Jó, de mit csinálsz a klubnál? Hát például ukrára, japánra, nem tudom, franciára fordít a sajtótájékoztatókon, mert azt mondjuk el, hogy néhány nyelvben azért otthon vagy. Egy adalék mielőtt megszólalna ez ügyben, tényleg egy idegesítő figura, de elképesztő képességekkel rendelkezik. Most nem a sportról akarunk beszélni? De ezt én elmondom még. Hozzátartozik. Félelmetes, hogy vele hónapokon át, éveken át lehet beszélgetni csend nélkül, és egy barátom étteremláncot nyitott, és hát magyar nyelven, és én próbáltam több nyelven a baráti körben ezt promotálni, és aztán az Zoli elmondta spanyolul, katalánul, németül, oroszul, angolul, franciául, majd elmondta japánul is, és mondom, úgy is megy, azt mondja, hát nem vagyok hülye. Ja, én azt hittem, hogy japánul akkor kezdtél, amikor japán játékosokat szerződtetett a Köfém, illetve hát akkor épp nem tudom, mi volt a csapat neve, ugye az Alcoa vagy Cornexi, vagy amire éppen hívták a kézilabda csapatot, és hát ott a sajtótájékoztatón azért sokakat megleptél azzal, hogy képes voltál a japán létükre angolul mégsem olyan jól beszélő lányokkal kommunikálni. A kedvükért kezdtél, vagy ez már régebbi dolog? Nem, régebbi dolog. Egyébként úgy mondott, mintha japán létükre kevésbé tudnának angolul, mintha nem tudom, ezt ellentétnek gondolod, vagy egy szerintem én az emberekben egy olyan kép, hogy vannak országok, ahol az angol oktatás és az angol nyelv az gyakorlatilag gyerekkortól olyan szinten... A japán nem ez. Na, akkor ezt nem jól tudjuk. Igen, a japán az nem ez. Egyébként ott Sági Attila segített a fordításban, ugye ő székesfehérvári, PhD-zett és japánt oktat az egyetemen, ő volt a tanárom korábban. Tehát ezt inkább úgy kezdtem, hogy teniszezőkkel is, amikor foglalkoztam, akkor nagyon erős kapcsolat fűzött egy japán edzőnek a tímjéhez. A Morita Foundationnek nevezték ezt a programot, Jonezawa Torut nevezték ki vezetőedzőnek, a legjobb japán utánpótlás edző, jó ismerősöm, és ebből a csapatból nőtt ki például Nishikori Kei is. És utána is nagyon sokat segítettem Torunak így alkalmanként, tehát japán közegben voltam. Ez érdekes dolog, és így lehetőség volt Attilának, sokat köszönhetek. Egyébként nem jó a japán tudáshoz hozzá kell tenni, de ilyen vicces helyzetekre tényleg kiváló. És akkor, amikor japán játékosaink voltak, ami egy nagyon jó időszak volt, nagyon jó tapasztalatunk volt, mind Ishitate Majukóval, mind Tanabe Yukival, akik most az olimpiára készülnek, és legutóbbi kumamotói világbajnokságon 2019-ben nagyon jó szerepeltek, 10. helyen végeztek, úgyhogy például Romániát 10-valahány góllal verték, és a spanyolok meg a Montenegro ellen is volt esélyük az utolsó 5 percig körülbelül.
Tehát velük nagyon jó tapasztalatunk volt a klubnál, és igen, akkor segített, hogy tudtam néhány szót váltani velük japánul. A végére például a Majuko, ugye ő tovább volt itt, egész jól megtanult angolul, meg magyarul, ott már nem a japán volt a társalgási nyelvünk, mert sokkal könnyebb volt angolul beszélni vele. Szőr mentén áruld el nekünk egyszer, hogy lesz-e még szükség a klub körül a japán nyelvtudásodra? Előfordulhat, ugye ezt nem tudjuk kizárni. Nagyon sokat fejlődött a japán kézilabda. Az olimpia előtt nagyon jó programjuk volt. Ulrik Kékeni személyében egy igazán jó edzőjük volt, tehát attól, hogy valaki dán edző, nem feltétlenül jó edző, ahogy ugye a köztudatban benne van, mindig vannak ilyen képzett társítások. Ulrik egy igazi nevelőedző, tanítóedző, ami nagyon fontos volt a japán válogatottnak. Ott fönnállt egy olyan probléma, ugye nem biztos, hogy ilyenekre gondolunk akkor, amikor arról beszélünk, hogy milyen nehézséget okoz mondjuk egy olimpiának az elhalasztása, hogy neki például 2020 augusztusától szerződése volt az Odense csapatával, akik BL-ben indulnak, de mivel eltolódott az olimpia, most mi lesz a szövetség kapitányi státuszával? Úgyhogy most Ulrik abban a nehéz helyzetben van, hogy nem csak az, hogy egy fenékkel két lovat kell megülnie, ami önmagában nem lenne nehéz, az, hogy ez egy másik kontinens, ez egy plusz nehézség, mert arra azért van példa a kézilabdában, hogy valaki klubedző és válogatott edző, nem is biztos ugyanabban az országban. De hát most még, amikor utazási nehézségek is vannak, ugyanakkor ez egy büdzsékérdés is, költségvetés kérdés, mert nagyon sokat utaztak, szinte 26 hetet Európában volt a japán válogatott, ezt a következő évre nem tudták most megoldani. A kézilabda bajnokságokat pár hónapra zsugorították az eredetileg tervezett olimpiai időpontja előtt, hogy azt még egyszer nem lehetett kihagyni, tehát ez a felkészülésükben egy nehézség, és én attól tartok, hogy az olimpia után ez a sportágfejlesztési program, ez nagyon vissza fog esni, tehát nagyon sok japán játékos, akik jól szerepeltek a világbajnokságon, megmutatták, hogy nemzetközi szinten is megállják a helyüket. Drukkolok nekik, kivéve, hogyha a magyar válogatottal játszanak, hogy jól szerepeljenek az olimpián is, biztos, hogy sokan közülük Európába fognak kézilabdázni. Az iménti mondatoknak a quintessencia, hogy a Nishikori Kei az úrnak köszönheti a karrierjét. Igen, jó felkészítették igen, a nemzetközi kézilabdát. Ugye elvittem az ütőjét húrozni, igen. Igen, és hát a japán kézilabda válogatott ászai is, itt Fehérváron kapták meg akkor az alapokat. Mondhatjuk, Tomi meg közben arrébb rúgta az asztal, de semmi gond meg. Most nem bír magával, ezt az asztalt. Ő is aktív sportol. Jó, tulajdonképpen a kézilabda egy olyan téma, amely mai vendégeinket, ha úgy tetszik, akkor összeköti, ugye Kajzer Tomi rengeteg... Mi voltunk együtt Lipcsében pár. Igen. Mi meg együtt kéziztünk a gimiben. Hát igen, szóval a kézilabda sportmúlt az horoglaszít és engem mindenképpen, de hát a Tomi ugye gyakorlatilag itt a Fehérvár Televízióban évek óta a meccseket közvetíti, Zoli a csapat vezetésében dolgozik, és hát... Azt még nem tudtuk meg eddig se, hogy mit. Laci pedig hát minden fehérvári sportban volt, már más nem speaker, tehát hogy jelen volt. Úgyhogy beszéljünk egy kicsit a lányokról, talán ez az a fehérvári sportág, amelynek élvonalbeli csapata van, és mégis kicsit kevesebb szó esik róla, lehet, hogy azért, mert tényleg nagyon eredménycentrikusak vagyunk, és szeretünk mindig a bajnoki címekért, meg érmekért, meg különböző titulosokért küzdő csapatokról beszélni. Ugyanakkor nem tudom, ti hogy látjátok, hogy a Fehérvári Kézilabda klubnak, amit ugye Fehérvár KC-nak hívnak, illetve Albafehérvár KC-nak egész pontosan, megvan egy olyan szerepe a magyar kézilabdán belül, aminek tulajdonképpen talán a lényege kellene, hogy legyen egy sportág egy országbeli fejlődésének, hogy fiatalokat nevel, hogy versenyeztetik, kezdi őket, nyilván aki jó, az adott esetben feljebb is kerülhet. Van-e amiatt hiányérzet bennünk, hogy ez a csapat realitásokat nézve jelenleg és valószínűleg még egy idő belül nem fog olyan címekért küzdeni, amilyenekért a hát korábban kisebb, most már nagyobb riválisok. Illetve ebből kiindulva a koncepciót és a lehetőségeket nézve, mennyire vagyunk elégedettek egyáltalán ezzel a szezonnal. De valljuk be is, mert nyilván Zoli vagy Laci tud majd mélyebben beszélni, akik dolgoznak is a klubnál, de hogy ez alapvetően ez egy kényszerhelyzet. Tehát, hogyha itt lenne milliárdos költségvetés, akkor nem fiatalok játszanának a pályán, szerintem itt sem. Hát ez egy fontos szerepe volt itt mindig a fiataloknak, de azért amikor itt volt pénz, akkor azért nem 17, 18, 19, 20 éves játékosok léptek
pályára, hanem akkor is itt az egy nagyon komoly nevű. Hát voltak itt világválogatottak leigazolva, persze ez igaz, néven szereplő csapatnál. Jó, lehet mondani, hogy ez kényszerből erény, de a kérdés az, hogy megvan-e ez az erény. Tehát valójában ad-e egy olyan stabil alapot mondjuk a magyar kézilabdának egy Albafehérvár vagy néhány másik klub, amiből aztán a nagyobbak is építkezhetnek? Szerintem mindenképp. Tehát eleve én kicsit távolabbról kezdeném ennek a kérdésnek a megválaszolását. Az én szememben teljesen mindegy, amikor csapatot építünk, hogy az illető játékos 18 éves, 38 éves, 25 éves, tehát nem az alapján állítjuk össze a csapatot, hanem az ember igyekszik a meglévő lehetőségekből, és ez nem csak a költségvetés kérdése, hanem az éppen leigazolható játékosok, mennyire attraktív egy klub, ebbe az anyagi szempontok döntőek, de más szerepet játszik, akár egy szakmai program, akkor, hogy ki milyen játékosok vannak, milyen összetételű a csapat. Nem az a fő szempontunk, hogy hú, legyen sok fiatal, legyen idős, hanem a lehető legjobbat szeretnénk. Sok esetben a legjobb megoldás az adott, hogy mondtad, anyagi körülmények között, de az is, hogy kiben látunk potenciált, az az, hogy fiatalokat is szerződtetünk. És ebbe szerintem vannak nagyon komoly értékeink, és voltak nagyon jó döntéseink is, aminek én nagyon örülök, amire a jövőt lehet építeni. Egy másik kérdés a sportban, hogy neked rövid távon eredménykényszered van. Tehát aki ezt tagadja, az egy kicsit szépíti a dolgokat. Tehát nekünk is volt a nagy gazdasági világválság idején, talán 2008-2009-es szezonban egy nagyon nehéz döntésünk. Előtte egy nagyon kompakt csapatunk volt, 14 igazán jó játékossal, két teljes sorunk. Akkor hoznunk kell egy döntést, hogy van egy erős sorunk, mögötte a fiatalok. Mindenki azt mondta, hogy hú, nem baj, ez egy szeretnivaló csapat, szponzorok, nézők, mindenki. De amikor mondjuk egy kieső helyen álló csapat ellen, mondjuk Egára vagy Minuszra állsz a szünetbe, és megnézed az emberek arcát, akik mennek a VIP-be vagy a büfébe, ott nem az az optimizmus árad belőlük, amit megígértek a szezon elején, és ami természetes. Tehát ez egy érzelmi kérdés, hogy hogy éljük meg a mérkőzéseket. Egy sport vezető szemében is sokszor érzelmi kérdés. Tehát nagyon kell, okosnak kell lenni egy klub elnöknek, vezetőnek, mindenkinek, hogy egy eufórikus győzelem után ne akarja 10 évre együtt tartani a csapatot, csak sarkítok, míg egy váratlan vereség után az legyen, hogy 10 embert le akar cserélni. Tehát nagyon hideg fejjel kell ezeket a döntéseket meghozni, ami nagyon nehéz, mert emóciók vannak egy mérkőzésen. Tehát ha még ismered is személyesen ugye a játékosokat, akkor kialakul egyfajta nexus, egy kötődés, igen. Azt, akit szeretsz, és ezért is dolgozol, hogy kialakuljon, de meg a nézőkbe is. Igen, én nagyon-nagyon utáltam, most megint előkerült annak idején, mert amikor a magyar futball válogatott mondjuk nagyon eredménytelen volt, akkor volt az, hogy szerethető. Tehát, hogy ha már szar a csapat, legalább legyen szerethető, bocsánat. De például a vidéki klubok, vagy egy ilyen közösség esetében, ez, amit Tomi is mond, hogy kialakul egy nexus, van egy kis családiasság, ez a bizonyos szerethetőség, ez egyrészt látszik, tehát vannak csapatok, amiket azért el tud fogadni a közönség akkor is, ha nem a bajnoki címért küzd, viszont nyilván reális, racionális döntéseknél nem feltétlenül könnyíti meg a vezető dolgát. Ez biztos, hogy nehéz döntés, és amire ugye honnan indultunk, tehát ő rövid távon muszáj, nem mehetsz egy szint alá. Ugyanakkor hosszabb távra is kell gondolkozni, ami a kettő nagyon komplex dolog, és amelyik klub ezt jól meg tudja oldani, azt tud tartósan ott maradni a jók között, legjobbak között, és azért azt hozzá kell tenni, hogy mindig mondjuk, hogy a magyar női kézilabdabajnokság a legjobb a világon, mondhatjuk az is az egyik legjobb, nehéz bizonyítani, milyen mérőszámok alapján tesszük ezt, de az kétségtelen, hogy itt még egy utolsó helyezett ellen is nagyon ott kell lenned koncentrációban minden tekintetben, hogy eredményes legyél. Tehát nekünk nincs lefutott mérkőzés, és az elmúlt 10 évben nem volt. Az egyetlen lefutott mérkőzés talán a győri, vagy esetleg a Ferencváros elleni mérkőzések voltak. Minden más olyan, hogy vagy mi okozhatunk meglepetést, vagy nekünk okozhatnak meglepetést, és szerintem ez a sportágnak az ereje, ezt teszi attraktívvá, ugyanakkor azt tudomásul kell venni, hogy a női kézilabda bajnokságban Magyarországon nehezebb odaérni egy dobogós helyre, mint a legtöbb más csapat sportágban. Érdekes az azonnali eredménykényszer, hiszen tehát ma már, hogyha magyar bajnokságban dobogós akarsz lenni, akkor
kvázi fel kell építened a Vidály egyik legjobb csapatát, de top 10-es csapatot egészen biztosan. Tehát évekkel ezelőtt, ami nem volt ilyen erős, az állami szerepvállalás, a szerencsejáték és hasonló pénzek nem voltak ilyen jellegű jövedelmek. Következésképpen nem is fordult elő, hogy Veszprém és a Szeged férfi csapatával kompletten igazolnak spanyol válogatottat. Két világ válogatott gyakorlatilag. Győr gyakorlatilag a teljes norvég olimpiai válogatottat megvásárolja, ha gondolja. Tehát, és nyilván jöttek a külföldi játékosok, jöttek a külföldi edzők. Egy külföldi edző nem gondolkodik előre. Tehát ő a mának él érthető módon, nem akarja klubot építeni, nem akarja megváltani a világot, eredményt szeretne, minél több pénzt kivenni, és aztán menni tovább. Hogy egy külföldi edző a következő szerződéséért, tehát a következő állásinterjújáért dolgozik általában. Tehát ezzel, hogy ilyen komoly jövedelmek lettek a magyar élsportban, ami egyébként óriási dolog, és nagyon fontos, hogy világsztárokat láthatunk minden hétvégén, ez azzal járt, hogy a magyar játékosok adott esetben háttérbe szorultak, és egyébként valóban üdvözlendő a klubnak a politikája, de ez azzal jár, hogy egy 6-8. Helyre kalibrálódik az együttes, és valahol ez is szerintem a realitás, mert amennyivel többe kerülne, annyi pénz talán nincs is, meg nem is biztos, hogy ér annyit, hogy feltétlenül menni a két nagy csapat mögött, mert itt még a bronz és a negyedik helyezett is nagyon komoly költségvetéssel. Jó, hogy mondtad, nem biztos, hogy magamtól fölhoztam volna a jövedelem témát, és hát ez egy olyan téma, ami egyébként nyilván túlmutat a kézilabdán a mai magyar sportban, ahogy te is említetted, de maradjunk most itt azért, amikor ilyen háttérbeszélgetésekben, négy szem közt, nem tudom, büfé asztalnál beszélsz, akkor a kézilabdában dolgozó klubvezetők, szakemberek is azt mondják, hogy azért abnormális, ami ma mondjuk a jövedelmi viszonyokat vagy klubköltségvetéseket tekintve van. Lehet mondani, hogy mondjuk egy fehérvári klubvezető ezt azért mondja, mert savanyú a szőlő, mert mi most nem vagyunk abban a helyzetben, és nem tudjuk, hogy ha ő kifizethetné azt a nem tudom hány milliót játékosonként, akkor megtennie. De hogy valóban mennyire torzít ez nem az erőviszonyokon, mert az mindenhol természetes, hogy néha jönnek fel csapatok, mások meg állandóan erősek, de mondjuk a ti helyzeteteket vagy azokét a klubokét, akik ugye a hagyományos értékeket képviselnek, mindig ott voltak, de most gyakorlatilag totálisan esélytelenek ebben a versenyben. És akkor azt nézed, hogy de jó a magyar kézilabdának, vagy azt, hogy azért jobb lenne, hogyha itt lenne valamiféle kevésbé elrugaszkodott valóság. Nagyon sok összetevője van, amit kérdeztél. Tehát az egyik, hogy szerintem a sportban globálisan az egyik fő probléma, és ezt már sokan megfogalmazták, minden professzionális csapat sportban az az, hogy nagyon magasak a bérköltségek. Ez jó, hogy egy sportközgazdász oktató mondja egyébként, csak jelzem, mert hát ez is a vadásban. Nem, de ez összességében így van. Tehát ez nagyon sok helyen ez ugye problémát okoz. A másik dolog az, hogy folyton fölmerül ez a külföldi versus magyar játékos, vagy hazai játékos kérdés. Ugye a közbeszédben az van, hogy igen, túl sok a külföldi, akkor ezért nem vagyunk ott az olimpián hasonlók. Én egyszer kiszámoltam, amikor Franciaország, ugye elég gyakran van ilyen, női kézilabdában éppen aktuális világbajnok volt, egy csapatra nagyon hasonló szám volt, ami kijött átlag külföldi játékos, de még több, mint nálunk. Tehát valószínűleg nem ez a probléma. Ugyanakkor, hogyha már ilyen mélységben érdekes és belemehetünk, ugye ez a jó szándékból hozott döntés, hogy korlátozzuk a külföldieket úgy, hogy mondjuk a nőknél a negyedik után már minden további külföldinek 5 millió forint a játékengedélye, fiúknál az ötödik után. Ez olyan kobra effektust vált ki szerintem. A kobra effektus az, onnan származik ez a kifejezés, hogy Indiában a brit gyarmattartók igen féltek a kobrától, nagyon sok volt a kobra, ezért azt mondták, hogy aki beszolgáltat egy kobra fejet, az kap egy rúpiát. Mi lett a következmény? Nem kevesebb lett a kobra, hanem többet elkezdték tenyészteni. Tehát amikor valaki hoz egy döntést, és ellenkező a jó szándéka ellenére a kiváltott hatás, ezt nevezhetjük kobra effektusnak. Mit jelent ez, hogyha beavatkozunk így administratíve, mondjuk a játékosok fizetésébe? Az, hogy az ügyes menedzserek, ugye majdnem minden játékos mellett van egy játékos ügynök, és ők nagyon komoly szerepet most már játszanak. Nem ugyanaz feltétlenül. Igen. De igen. Sokáig. Most már vannak hárman. Kettőnél több nem volt. Igen, vannak dominánsak. Ők azért nagyon komolyan irányítják az árviszonyokat is, vagy a bérviszonyokat a kézilabdában, de ők rögtön bele tudják ezt kalkulálni. Tehát te ott vagy egy kérdésben, hogy mondjuk hirtelen egy kulcsjátékosod megsül, akit pótolni kell. Tehát amikor nincs nagyon nagy választás, vagy nem tudod a kapcsolataidat, esetleg a tudásodat latba vetni, az ismeretségi körödet, és döntened kell. És ott van egy külföldi játékos, és ott van a magyar játékos mondjuk
ugye ez ilyen elméleti kérdés, de hasonló paraméterekkel. A magyar bérébe már rögtön bele kalkulálják idézőjelbe, és ez logikus dolog, azt az 5 millió éves forintot, éves 5 millió forintot, amennyivel többe kerülne adott esetben a külföldi leigazolása a magyar csapatoknak. Önmagában ez nagyon jó, hogy mondjuk magyar játékosok többet keresnek, viszont nem biztos, hogy motiváció szempontjából ez az igazi. Tehát amikor az ár és az érték elválik egymástól, és eleve elválik a professzionális sportban, mert nagyon nehéz leszűrni, hogy na mennyit ér egy játékos, ér-e annyit, és ha még adminisztratív gát belemegy, szerintem ez kontraproduktív. És szerintem alapvetően az a probléma, hogy nincs elég jó játékos, mert ha valaki jól lakottan ül a, mit tudom én, 800 ezeres fizetésével a padon, és 12 perces játékos egy mérkőzésen, akkor egy normális sportágnak, ahol normális mennyiségű játékos van, ez pillanatok alatt kilöki magát, hiszen ugye, ott a foci, ahol tényleg millió eurókat keresnek játékosok éves szinten. Most ugye a Haaland kapcsán lehet hallani, hogy a menedzser úgy gondolkozik, hogy akkor heti 1 millió euró. Tehát, hogy apukával. És mégis ez a Haaland gyerek, ez minden héten megszakad a Borussia Dortmundban, vagy ott van az általam nem nagyon kedvelt Messi, jó, hát meg nem szakad, visszafelé semmiképpen sem. Vagy azért nem ügyetlen. Nem, igen, nem ügyetlen, de, jó, nem, azért más. De ott egy Ronaldo, de hát rengeteg játékos van, aki iszonyat pénzeket keres heti, tehát azt gondolom, hogy heti 100 000 euró vagy font is baromi sok pénz, és az ma egy középkategóriás árfekvés, és megszakad a pályán. Hát most akkor, mert pontosan tudja, hogyha elkezdene az egészre tenni, akkor holnap után már kikerülne a csapatból, évvégén nem lenne szerződése. Jó, de az a szint, amiről te beszélsz, ők már nem véletlenül keresnek ennyit, és nem véletlenül de hát arról beszélünk, Zoli, hogy a világ egyik legjobb bajnoksága a magyar női kézilabda bajnokság, akkor hát nem igaz, hogy elviseli azt a rendszert, és sajnos, de igaz, hogy valaki tényleg ilyen jól lakott, amit tudom én, a 13. helyezett csapatnál tényleg több 100 000 forintot keressen, és ne legyen mögötte valós teljesítmény. Igen, az a baj, mert te is mondtál. Egyébként én vitatkozom az Olival, tehát abban a tekintetben, hogy igenis azért voltak nekünk lefutott meccseink az elmúlt években, mert nagyon magas szerintem ez a létszám a női kézilabda bajnokságban. Ez a 14 csapat, tehát én 12 vagy inkább 10 csapattal tudnám nyilván elképzelni. Az a kulcs, amivel te is kezdted az előbb mondanodat, hogy nincs elég jó játékos. Tehát lehet, hogy nem a Messik meg a Ronaldók szintjéről, de mondjuk egy spanyol bajnokságban, egy Real Sociedadban, vagy egy Valenciában vannak olyan játékosok, akik szintén nagyon-nagyon sok pénzt keresnek, de ha nem szakadnának meg, akkor 100 másikat hoznának a helyükre, vagy tudnák már edzésen is, hogy az ifiből fölhoznak valakit. Egy olyan közegben, ahol valaki az általa kért egyébként irreális összeg ellenére szerződést fog kapni, és egy jó teljesítmény nélkül is, hát ott ez nyilván sokkal inkább torzító. És ez a kérdés, hogy van-e elég játékos, és itt egyébként visszatérhetünk oda, ami a Fehérvárnak is egyik szerepe, hogy például a fiatalok vannak-e olyan tehetségeik, lesznek-e, akik majd bővítik ezt a bázist. Na igen, pont megválaszoljátok ennek a dilemmának a feloldását, hogy ha jönnének fiatal játékosok, sok jó játékos lenne, akkor okafogyott lenne önmagában ez a gondolatmenet, mert nem lenne probléma, hogy vannak külföldiek is, van megfelelő kínálat. Igen. És az a helyzet, hogy ez megvan Magyarországon női kézilabdában. Tehát, hogy az elmúlt 2-3 évet nézitek, most már 3 generáció is olyan, a Debrecenben világbajnokságot nyert korosztállyal kezdődött, ugye a Lakatos Rita, Háfra Noémi sorolhatnánk, akik válogatott meg BL szinten is meghatározó játékosok sora játszik a Ferencvárosba, vagy Tóvízi Petra, a Debrecenbe sokan. Ők egyértelműen már 20 évesen is vezérszerepet kaphattak a top NB1-es csapatokban. Nem az a baj, bocsáss meg, hogy mi óta kiraktunk ez a nagy junior menetelésben egy csapatnyi nagyon-nagyon jó játékost, és mondjuk, hogyha elmennénk Norvégiába vagy Dániába, akkor azt látnánk, hogy ott van mondjuk ilyenből 4 sor. Nem, nincsen. Mert akkor tehát nem lenne ez a dominanciánk, mert azzal szeretném folytatni, hogy utána... Na de válogatott szinten nincs dominanciánk, hát most tapsikolunk annak, hogy kijutottunk az olimpiára.
mindjárt mondom tovább. Azért, mert ezek most kb. 21-22 évesek ezek a lányok. Utána most a Sára meg az Emő, a fentállás Sára meg a Varga Emő korosztálya, aki szintén a korosztály legjobbja a világon. BL győztesek. Igen, igen. És utána pedig a mostani, tehát akik legutóbb IFI világversenyen indultak, csak ugye most elmaradtak ezek a világversenyek, nagyon nehéz megfogalmazni, ki az IFI a junior, de a mostani juniorok, ők sajnos nem találnak szinte felkészülési mérkőzést, ez a probléma, mert mondjuk egy világverseny előtt általad megnevezett válogatottak se, de a top, más top nemzetek sem akarnak 15 góllal mondjuk kikapni egy világverseny előtt felkészülési meccsen. Tehát már ilyen problémáik vannak, amellett persze nem lesz sose ez a dominancia, de ez azt jelenti, hogy hát ez, ha összeszámoljuk, biztos, hogy van 20-25 olyan fiatal játékos, amelyik rögtön képes arra, hogy az NBA-be szerepeljen. Korábban, hogyha mondjuk játszottunk egy felkészülési mérkőzést a junior válogatottal, az olyan alap volt, hogy egy NBA-es csapat úgy 5-10 góllal nyert, mert annyi volt a különbség. Ez egy nagyon jó állomány, és ez mutatja, hogy nagyon jó az utánpótlás képzés, és pont ezért, hogyha csinálnánk egy statisztikát, csökkent a külföldi játékosoknak a száma, nem akkor a kiszolgáltatottság, plusz azért mindenki igyekszik racionálisan gondolkozni, és ezekre a játékosokra építeni. Tehát pont ez a jó utánpótlás nevelés az, ami a megoldás ebben. Nem biztos egyébként, hogy ha csak a fehérvári sportokat nézzük, akkor nem a kézilabda az, amik a leginkább iránymutató ebben. Mert ha jó utánpótlásról beszélünk, akkor azért akár a labdarúgást, akár a kosárlabdát észbe bőven lehet hiányérzetünk, vagy a jó magyar fiatal játékosokat, nemzetközi szintet megütő játékosokat. A jégkorong talán még az a kategória, ahol szintén találunk ilyeneket. Nem tudom, közülünk Laci utazik messze a legtöbbet. Te nagyon Mostanában nem. Sajnálatos baleseted óta. De nagyon-nagyon sok olyan csapatot láttál a világban, akik tényleg nem ez a legelitebb szint. Viszont tényleg gondolom, bármilyen sportágról beszélünk, jégkorongról, futballról, látsz olyanokat, akik be fogják rúgni a kaput. Vagy egy olyan középcsapatban játszanak, és mégis olyan szintet képviselnek, ami egészen magas. Tehát, hogy ahol van utánpótlás és van képzés, ott jönnek föl ezek a gyerekek. Az eredménykényszer azért felülírja a hosszú távú koncepciót, például a Győr női kézilabda csapat az első 6 nemzetközi kupa döntőjét elvesztette, és akármennyire tisztelem Görbics Anitáikat, valószínűleg ez a folytatásra is így maradt volna, ha nem jön a négykarikás német gyár, akit nem hiszem, hogy különösebben érdekel, hogy a magyar válogatott szerepel olimpián, vagy sem, vagy VB-n. Őnekik a szponzoráció úgy néz ki, hogy elvárják az eredményt, és ehhez kellettek a norvég válogatottak, tehát akármennyire is úgy gondolja egy klub, hogy saját erőből, nem valószínű, hogy ezen a szinten már tud masszívan nyerni, már pedig a Győr azóta nyer masszívan, amióta mondom hegyekben vásárolják a világsztárokat. De azt akartam, én nem hiszem, hogy az Audinak bármiféle elvárása lenne a győri kézilabdával szemben, tehát hogy nekik az a jó mutat, hogy akkor kim van a falon. Nem adnak el több autót amiatt, mert a Görbics Anitáikat szponzorálják. Ott voltam, amikor letették. Ez egy akkora, olyan kicsi piac. Ott voltam, amikor letették a stadion alapkövét, és az egyes számú... Hát te raktad le, nem? De a level vele van vésve, ez a minimum. A Baden-Württembergi miniszter segítségével. És az egyes számú... Én azt hittem, hogy bajor cég. Ingolstadt. Meghívott két volt jelen kollega, figyeltek a környező területekre is. És az akkori tulajdonos az egyes számú boxkulcsát átadta a cég német vezérigazgatójának, aki aztán átadta a magyar vezérigazgatónak. Mindenki úgy gondolta, hogy itt aztán mi következik, és aztán hát a győri futball nem úgy alakult, illetőleg a gyár is nyilván átgondolt, hogy a futballban mennyi pénz kéne ahhoz, hogy a világ elitbe kerüljenek, nem is valószínű, hogy ment volna. A női kézilabdában ez egy tökéletesen illeszkedő dolog lett a folytatásban, és nem is gondolom, hogy ők szeretnének lejjebb menni. Tehát itt kötelező elvárás, hogy a világ legjobbé legyenek, én úgy gondolom. Szerintem ez nem csak eladás kérdés, ez image kérdés. Tehát egy premium brand, mint mondjuk az Audi, nekik nagyon jól jön, hogyha lehet, hogy az elején nem is gondoltak rá, de utána rájöttek, hogy női kézilabdában is egy premium brandet építenek föl és alakítanak ki. Mert azért a győri Audi Eto éveken keresztül ott van a legjobbak között, ezt nehezen mondja bárki magáról. Mert jött a Slielze DT, Dream Team, ugye Anja Anderson csapata, két BL cím, mindenki tudta Dániában, hogy addig tartanak a szerződések, utána csőd,
a Dream Team-et már levették róla a névről, amikor utolsók voltak 0 ponttal a bajnokságban, kiestek. Hogy jön egy Skopje hirtelen, tehát jönnek ilyen új gazdag hirtelen csapatok, mindenkinek meg kell vívnia, és tartósan ott van. Tehát az egy prémium brand, aminek nagyon nagy segítség volt, hogy ott vagyok a csúcs közelébe, vagy a csúcsra jutok, ezt eldöntötte, hogy egy nagyon komoly szponzori háttere alakult ki. Ma Magyarországon gyakorlatilag ilyen prémium brendek csak kézilabdában vannak, van 2 nemzetközi szintű BL-kompatibilis férfi csapatunk, van női mezőnyben vannak azért még szintén nagyon erősek. Lehetetlen ma a magyar sportban, ezt akár sportvezetőként, sportközgazdászként is megválaszolhatod, ilyenfajta szponzori támogatást találni? Tehát ehhez az kell, hogy valaki kívülről rámutasson egy működő rendre, mert azért... Az a baj, hogy ez nem szponzori támogatás. Tehát, hogy nevezzük magyar... bárminek, tehát, lehet ezt a brand valóban ékez az Augri részre, és nyilván ez egy társadalmi szerepvállalás, mert Németországban ez hozzátartozik egy cég imidzséhez, Magyarországon, mintha nem tartozna. Tehát tényleg, ha csak a fehérvári klubneveket végignézzük az elmúlt 20 évből, itt azért Alba Comptól, Cornexin át, Alcoán át, sok névadó volt, ma Alba Fehérvárnak hívják, Fehérvár KC-nak hívják. Hát most a focit hagyjuk, ott elvileg van névadó szponzor, de mindenki tudja, hogy azért az egy... A hokisoknál is van. Igen. Ugye? Tehát, hogyha ez gyakorlatilag megszűnt volna. Hát, szerintem ez megint egy összetett kérdés. Tehát szerintem az Audi egy nagyon komoly szponzor. Tehát ott biztos, hogy elvárások vannak, van piaci része is, nem tudod lecsupaszítani, nem tudod fillérre kimérni, de az egy nagyon komoly szponzoráció szerintem. De szerinted kimutatható az az eladott autó mennyiség, az Audi összeladásából, amit adott esetben a Győr miatt adnak el. Tehát én azt nevezem szponzorációnak, amikor te azért kapsz tőlem egy feliratot, hogy Kajzi, mert én majd utána a saját termékemet el tudom ezzel jobban adni. Tehát én szerintem Magyarországon ez minimálisan létezik. Ez egy olyan pici piac, és amíg egyébként nem megy, tehát ugye és egyébként még a Volán is szerintem ebben a sztoriban nem tudta beváltani hozzáfűzött reményeket, hiszen egy ilyen regionális, jóval nagyobb piacon lévő ligában játszik, és nem azért nyitogatják az ajtót rájuk, hogy szeretnék még adni, meg szeretnék én is fölkerülni a mezre, de például, hogyha fociról beszélgetünk, ott, hogyha csinálnál egy ilyen, amiről ugye most már 20x éve szó van, hogy egy regionális ligát, amivel kvázi a te 10 milliós piacodat ki tudod bővíteni mondjuk 30-40-50 milliós piaccá, akkor lehetne arról beszélni, hogy itt tényleg érdemes hirdetni. Tehát én nem gondolom, hogy annak idején a Cselaci miatt például bárki is 2-vel több előfizetést vett volna a Magentás cégnél. De ebben te vagy a szakértő, csak az én véleményem. Nem, mindenkinek, nekem is csak egy véleményem van. Tehát az, hogy ez egy komplexebb dolog. Tehát ez nem lehet így egyes elemekre lebontani. Tehát az, hogy mondjuk egy cégnek a portfóliójában, marketing portfóliójában benne van a szponzoráció, és ahhoz kötődnek bizonyos csapatok, játékosok, nevek, ez több annál, mint hogy na most azért, mert kiteszem a nevet, mennyit adok el. És a szponzorációra én inkább úgy gondolok, mint az egy olyan eszköz, amire ráfűzhetsz utána más lehetőségeket, akár egy hirdetést, akár egy image dolgot, akár direkt értékesítést, és ezt komplexen kell nézni. És a Zoli kérdésére visszatérve, más a helyzet, és nagyon dinamikusan változik a környezet. Tehát mindig olyan elcsépelt kifejezés, hogy globális verseny van. Igen, minden globalizálódik, annak az előnyével, hátrányával. És itt meg kell találni bizonyos réseket, ahova el lehet jutni. Fogyasztókat meg lehet esetleg találni, ami nagyon nehéz mondjuk egy nemzeti ligát úgy kiterjeszteni, hogy határon kívül is figyeljenek rá. Ennek az egyik módja, hogy nagyobb régióra ugye kibővítesz egy-egy versenysorozatot. A másik, hogyha olyan nagy sztárjaid vannak, mint mondjuk a Laci mondja, hogy a fél norvég válogatott a Győrbe, biztos, hogy Norvégiából is sokan nézik őket. Vagy ha elmész Kölnbe mondjuk a férfi BL4-es döntőjére, nem biztos, hogy csak magyar szurkolókat találsz Veszprém-mezben. És ez egy nagyon nehéz helyzet. Nem úgy van, mint korábban, hogy na, szólok valakinek, kiteszi a molinóját és boldogan adja a pénzt. Sokkal több lehetőség van, sokkal több sportág van, nagyon sok cég szereti a szabadidős sportrendezvényeket is,
olyan helyeket találni, ahol sokkal aktívabb a részvétele magának, annak a fogyasztónak, aki az ő célcsoportja. Tehát igen, ez egy nagyon komplex kérdés. És akkor említettétek a Szerencsejáték ZRT-t, mint mondjuk egy állami forrást, és ez például szerintem akár egy szakértő körébe is egy kérdés, hogy ezt most szponzorációnak veszed, piaci alapúnak vagy nem. Mert hogy állami cég. Hát és akkor a Tauró, ne is beszéljünk. De azt kimondott, hogy az nem az. Az célzott. Tehát az egy címkézett pénz. A Szerencsejáték szponzorációhoz nagyon komoly teljesítési feltételek vannak, aminek meg kell felelni hétről hétre. Tehát az egy piaci alapon működő teljesítést igényel, és használják. És akkor azt gondoljuk, hogy na hát, mert persze ez csak nálunk van így. Ugye? Akármilyen országból hallasz valakit, wir Deutsche, mi németek, ugye? Az argentinok szintén ilyen önkritikusak. Ne, ezt felejtsük el. Nálam egy dolog van, ami genetikailag magyar rossz tulajdonság, az az, hogy a csatorna fedeleket nem tudjuk így egy vonalba hozni, meg az utca síkjával. Ezt elfogadom. Semmi mást. Tehát amikor te egy norvég sífutón a Statoil feliratod látod, ami egy állam az államban, ugye a világ egy legnagyobb olajcége, azt nem köpködjük meg. Hogyha Posten Ligának hívják a norvég bajnokságot, Posta, az nem. Hogyha arról a Lance Armstrongról, akit elvették a 7 Tour de France első helyezését, mert dopingolt, most lassan kiderül, hogy... Már motort is rakott. Most. Igen, hogy vajon miért bizergálta mindig a kulacsát a lejtő alján meg a nyereg alatt, úgyhogy erős a gyanú. Húst puhított. Igen, a nyereg alatt. Szuhanyozni kellett volna reggel, mennés előtt. Igen, őt a US Postal nevezetű csapatnak a tagja volt, amit valamilyen bődületes összeggel, talán 6 millió dollárral vagy többel támogatott az amerikai posta, amelyik a támogatás évében és a szenátushoz fordult különböző extra állami támogatásokért, akkor nem vagyunk ilyen finnyások. Ez ilyen. Tehát, igen, és arról nem is beszélve, hogy például ebben a borzasztó időszakban, hogy most már egy éve élünk, ugye nagyon elhangzott, hogy egyáltalán, hogy a kézilabda, de a kosárlabda liga is, hogy működjön, hogy meccsek legyenek, ennek az egyik oka alapvetően az, hogy ehhez a támogatáshoz így lehet hozzáférni, tehát a Szerencsejáték például elég komoly teljesítési feltételekhez igen, köti. Igen. És hát Indiából is követik így a magyar ligákat olykor. Gyakorlatilag... Már majd, hogy nem letelt a műsoridőnk, de volt még itt téma. De Laci akart valamit mondani, igen. Hogy ezek a cégek a nagy multik szerintem igenis számolnak. Tehát például 1990 környékén, amikor Adriano Galliani és Silvio Berlusconi fölépítette az első igazi nagy Milánt, ott egy cég volt a szponzor, nem mondom, hogy sose Opel, az az autós cég. De a másik autós cég, annyiszor mondtuk, hogy megmérték, és nőttek az eladások, mert a stabil BL győzteshez, hát ha ők nyerni tudnak, ők ezekkel az autókkal járnak, az megnyerni fog nekünk is. De ez egy Milánnál oké? De például érdekes, tehát most például a gumigyártó milánói cég 20-valány év után szakít az Interrel, az Inter a csúcson van, most ismét bajnoki címet nyer az új tulajdonosi háttérrel, de már olyan számot mondtak a mezre, hogy azt mondták, hogy ennyit már viszont nem ér meg. Mint ahogy érdekes, Győri kézilabdával befejezve a Gardénia volt, a szponzor kegdöntőig eljutottak, megjött az Audi, azóta nyernek mindent, és én úgy gondolom, hogy egy futballvilágsztár jövedel, egy futballvilágsztár jövedelmének a tizedéből stabilan BL-t nyer a női csapat, azért, mert a futball és a más sportágak között olyan erős a szakadék, hogy tulajdonképpen egy kézilabda csapat még így is, hogy roppant drága, hétköznapi szemmel a mi szemünkkel, ez nem mérhető kategória egy komoly világsportághoz, már pedig a futball azért az. Örülök egyébként, hogy kézilabdáról ennyit beszéltünk, ráadásul ebből kiindulva az elég sok másról is, kb. 5 perc. Hát a sífutást is. Autómárkákról nem is beszélve, ezt a 4 poharat összerakjuk, akkor fölülről kiadja ennek a márkának a jelét. Mihály Norbi pedig marad a Hyundai-nál. Kérhetünk szponzorációs pénzt mi is ettől a német autóriástól. Úgyhogy nem is kezdenék bele, mert legalább 3-4 témát még fölírtam, amit gondoltam, hogy majd átdumálunk. De mondjuk lezárva a kézilabdát, mit reméltek ettől a szezontól, mi lehet a maximális kifutása? Most már ugye kevés van hátra belőle, és hát itt szezon közben azért egy kicsit a kiesés réme ugyanúgy felmerült, mint egy jó sorozatban az, hogy oda lehet ragadni az alsó közepéhez a táblázatnak. Mi a realitás? Na, mondjátok ti, és utána mondom én. Utána az, hogy megmondja, hogy mi lesz. Hát én azt gondolom, hogy most ezzel a
meglepetés számba menő Moson-Magyaróvári győzelemmel ezzel gyakorlatilag eldőlt, hogy nem féltem attól, hogy jó, talán ott szeptember magasságában, vagy ott egy picit úgy azért kilátástalannak tűnt az egész, ott de aztán ott jött egy két hónapos szünet. Így, akkor nem jártunk meccsre. De én azt gondolom, hogy a kiesés az már nem rizikó. Én azt gondolom, hogy látszik az, hogy vannak játékosok, akik bár fiatalok, és mondjuk voltak akár válogatottak, vagy válogatott közelében, vagy nagy csapatban is nevelkedtek, hogy ők még nincsenek készen arra, hogy olyan szinten teljesítsenek, hogy a jövőben mondjuk egy ilyen 5-6 hetedik helyre oda igyekezni kívánó csapatnak az alapemberei legyenek. Tehát valakit szerintem majd el kell engedni. Itt a hátralévő részében a szezonnak abban bízom, hogy még több rutint szednek magukra azok a fiatal játékosok, akikre majd lehet tényleg építeni a jövő albáját, és nyilván minden szezon végén van jövés-menés, nem lesz ez, én azt gondolom másképpen ezen a nyáron sem. Tehát én abban bízom, hogy azok a fiatal játékosok, mint mondjuk a Fentáler, Sára, még inkább kiegyensúlyozottabban tud majd teljesíteni a rutin miatt, vagy egy Varga Emőke tényleg még jobban összeszedi magát, és lehetne még mondani neveket. Tehát, hogy én ebbe bízom, aztán hogy most ez 9. helyet ér, vagy 11-et, nem mindegy. Na, nem... akartam mondani, hogy mondjam egy helyezést is azért. Valahol itt szerintem, tehát. Hogy... Most 11-ek vagyunk, Moson-Magyaróváron ott voltam, a korábbi meccsekkel ellentétben a végjátékot nem rontottuk el, sőt nagyon stabilak voltunk, bár volt egy éles helyzet. Ott, hogyha az nem kapufa és az elreakcióból Boldiger Bianca nem lő volt, akkor nehéz a vége. Azzal együtt is fogadjuk a Bolgári Akadémiát, én úgy gondolom, hogy az egy abszolút hozható meccs. Játszunk a Győrrel, ott nem feltétlenül mi vagyunk az esélyesek. De hazai pályán lesz. Így van, ez nagyon segít, és utána aztán van még Szombathely, Békés Csaba, szerintem nem rossz a sorsolásunk, én a 8. helyet megtippelnék. Na én a helyezésekhez nem értek, tehát meccset is kérdeznétek, értem. Hogy mi lesz, én nem, az nem értek. Amit én fontosnak tartok, és csatlakozva hozzátok, hogy nekem mindig tetszik egy csapat, akár hányadikak voltunk, de a szezon végén erősek vagyunk, az mindig egy jó jel volt. Hogy emlékeztek, amikor az 5.-8. rájátszásba kerültünk, ami egy méltó büntetése volt mindig a középház annak, aki nem tudott a felsőházba kerülni, mert igazán nem volt tétje. Igen. De nagyon sokszor volt, akár Pólódrup Jensennel, akár Mihály Attilával, akár Konkoly Csabával is, meg Deli Ritával is volt ilyen, hogy nagyon erősek voltunk a végjáték, volt, hogy 5 győzelem, 1 verességgel hoztuk azt a 4-es körmérkőzést. És most is azt szeretném, hogyha a végén erősek lennénk, és ez egy nagyon jó indulópont lenne a következő szezonra. Moson-Magyaróvár idegenben egy győzelmet említettétek, nyertünk Kisvárdán, nyertünk Debrecenben. Kikaptunk itthon az Érttől, a Kisvárdától. De nem is ezzel akartam, tehát most nem szépíteni akarom dolgokat, de ha belegondolsz, ha ilyen eredményeket el tudsz érni egy szezonba, és csak ezt nézed, akkor nem értenéd, hogy miért nem mondjuk 4., 5., 7. helyen vagyunk. De elvesztettük itthon ezeket a pontokat, ami ugye logikailag felfoghatatlan, de ilyen a sport. És nekünk ezekben kell erősödnünk, és azért fontos, hogy megszerezzük ezeket a hátralévő pontokat, amiket a Laci is említett, hogy igen, önbizalommal menjünk a következő szezonnak. És ez a sportban nagyon fontos, és ezt a szurkolók, kívülállók nagyon ritkán látják, hogy a legjobb sportoló is kételkedik. Tehát én ismertem olyan 50. helyezett teniszszerzőt, világrang is 50. helyezett női teniszszerzőt, aki 3-4 héttel korábban versenyt nyert, utána 2-3 tornán az első kanyarba kiesett, 24-5 éves volt, és kételkedett, hogy érdemes-e tovább csinálni. Tehát ez egy ilyen dolog, és most a lányok nem azt értem, hogy kételkednek, hogy érdemes-e tovább csinálni, de a vereségek nyomot hagynak, egy rossz szezon nyomot hagy. Tehát ez egy olyan spirál, hogyha ez a spirál fölfele indul meg, és erre szerintem van esély, akkor már jók vagyunk, illetve nagyon sok értékünk teremtődött, ugye ez egy csúnya kifejezés, tehát sok értéket teremtettünk az idén azzal, hogy fiatal játékosok, vagy kevésbé ismert játékosok, akik nem oda tagsált esetleg a közvélemény, nagyon stabil játékossá váltak és válhatnak, és ilyen szempontból szerintem nem volt egy kidobott szezon, erre építeni lehet, és ez szerintem fontos. Hát köszönöm szépen, amit mindenképpen kívánunk, az, hogy láthassuk is őket minél előbb, mert most a Jór Lacit méltán bárhova beengedik, és ő a láthatatlan meccseket is a helyszínen nézheti meg, de azért a közönség, ha végre bemehetne, nyilván az lenne az igazi, úgyhogy legyen akkor ez egy jól végződő szezon, a következő meg egy olyan, ahol
szurkolhatunk is. Ez az oltás függő, ugye? Igen. Úgyhogy bízunk benne, hogy tényleg minden a legjobban alakul e szempontból is. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok. Zoli, kifejezetten is szeretném, hogyha máskor is elfogadnád a meghívásunkat. Ez egy élmény. Igen, hívunk majd rosszabb társaságba is. Hívunk majd rosszabb társaságba is, de feldobod. De azért rendes voltam, hogy elváltam a beszélgetést annélkül, hogy tudtam volna, hogy Laci itt van. Ez az elkötelezettségemet mutatja, mert ha azzal kezdted volna, akkor te... Jó. Köszönöm szépen. Nincs válasz. Jó zárásnak. Rendben vagyunk. A kedves nézőknek is köszönöm a figyelmet, további szép napot kívánok, viszontlátásra. Okay.